Üdvözlök mindenkit, Leiurus vagyok, és ez itt ismét a Baldur's Gate 3. Folytassuk a játékot. Ugye ott hagytuk abba, hogy sikerült legyőzni a... nem tudom hol. Kápolna. Eszembe jutott. Kápolnában ugye az ellenséget, ha jól tudom. Ott hagytuk abba. Régen játszottam vele, úgyhogy nincs még meg minden, alig hanem 4-en vagyunk. És itt vagyunk a táborban. Igen. Jó. Pihenni kéne, és akkor azzal szépen rendbe jövünk. Hol van az én helyem? Ez lenne az én helyem? Mi ez itt? Ládika. Utazó ládája. Na, ez szuper. Le kéne raknom egy-két dolgot. Mert vízzel teli kancsó, az maradjon, mert hát ha kell. Tányér nem, toll egyelőre nem tudom mire kell. Vágódeszka, nem tudom, teljes doboz. Ezeket így lerakjuk, mert nem tudom, hogy mire jó. Faláda. Várjunk, a faládába tudok pakolni dolgokat, nem? De az plusz súly. Oké. Csésze. Fákja, az lehet, hogy kell. Tányér nem kell. Ez nem kell. Fogalmam sincs, hogy bőrpáncél. Na, ez milyen? 11-es páncélosztály. Tizenhármas, 11-es, 10-es. Hát nem tudom, hogy kell neki. Egyen lerakjuk. Oké. Méreg. Vívótőr. 2-9 sebzés. 2-7. Nem tudom, hogy ő... Nem jártas, nem gyakorlott. Jó, akkor lerakjuk. 4-7. 2-9. És te esetleg jártas vagy? Igen, jó. Ezüstmedál, lerakjuk. Tolvaj szerszám, az kell, bőrsisak. Oké. Ruházkodunk, bögre. Jádé. Nem tudom, hogy mire jók ezek. Fogó. Kalapács. Szekerce. Tüskés gumó. Bronznyaklánc. Onyx
Tök jó, de ezek nem tudom, hogy mire jó. Illatos levél. Nem lehet stackelni? Nem lehet. Ezt megtartjuk. Egyszerű köntös. Arany. Az jó, vérkő. Megszabadulunk itt a súlytól, pikpak. Várjunk. Erőmentő dobás, az jöhet. Fákja, fákja, még egy bőrpáncél. Még egy fegyver. Rövid I 2-7, 2-9. Jó, neked mit van? Neked is. Ez 4-9. Jó. Szuper. Mit van? Ágytakaró. Ágytakaró. Oké. Gerej. Biztos. Távolsági. Te nem vagy jártas ebben, ugye? Nem jártas. Akkor kivesszük. Jó. Hát nagyjából lepakoltunk. És akkor azt mondom, hogy aludjunk. Na, és akkor rendben leszünk. Oké. Fel kell tölteni. Van halunk. Na, megvan. Na. Óha. Mi a franc? Mi volt ez a lopakodás, kérem? Gyanús vagy te nekem. Na, hát akkor menjünk. Menni kéne. Várjunk, nem ez az én ládám? Bár lehet, hogy sok ládánk van. Ja. Ágytakaró. Na, menjünk. Ja, várjunk, mindenki jöjjön. So, we've picked up a wizard who managed to get stuck in his own portal. Hardly a promising introduction. Oh, what's to tell? I'm a magistrate back in the city. It's all rather tedious.
Hogyan kell... Wits and blades always sharp. Keep your distance, darling. Hogyan kell őket... Vagyok, jönnek? Ha én kimegyek, akkor jönnek velem? Ezt jó lenne tudni. Meg egyáltalán itt tudok-e kimenni? Most meg vagyok lőve. Itt kell leadni a tábort, jó. Mondom, hogy régen játszottam vele. Na, a kápolna, ugye itt voltunk. Na nézzük. Ez megvan, erre kéne kimenni. És erre felfele. De erre is lehet menni. Szóval sokfele lehet menni. Erre nem igazán lehet menni. Ha csak erre nem. Na menjünk. Oha! Zoru was right. Yellow as a toad, twice as ugly. The thing's dangerous. Leave it for the goblins to kill. And if it escapes, how will you... Oh, a guest. Your skull pounds in response to the prisoner's white-hot stare. Her lips don't move, yet you hear her voice. Get rid of them. Na, melyik legyen? Your words flow to her, though you never speak them aloud. I know what grows inside you, and I know of a cure. Ó, na ez most átverés. How keen she was to leave me to die in the Nautiloid. We can't trust her. Hát ha. Csak meg lesz. Ó, bőven. Szuper. He's right. Let's go. We need to check out that blast. You didn't hear it. Shook our camp good, so we came for a look. Na jó, hát ez talán menni fog. Northwest. Look for Nettie. Whatever your wound, she can mend it. Na, And be careful. There are goblin traps everywhere. Nymessa, come. oké. Enough gawking. Get me down. Genyó leszek. Never. Observe and listen. You'll hear goblins before you see them. Egy rövid íj. Azt felvesszük. Na. Oké, hogyan tudom...
Itt kellene valahol eltalálnom. Hogyan tudnám leszedni onnan? Ide fel tudok jönni? Esetleg innen rálátok? Aha, innen talán rálátok. Hát nem őt. Nyugodjál már meg, hát nem tudom, hogy hol kell meglőni, vagy hogyan kell meglőni. Hát nem így. Itt valószínű. Oké. The tadpole hasn't yet scrambled all your senses. Auspicious. But the longer we wait, the more it consumes. My people possess the cure for this infection. I must find a creche. You will join me. She obviously sees your kindness as weakness. Don't let her take advantage. You may as well suggest a wyvern bow to worms. The cure I offer will suffice as thanks. It is many things. A hatchery, a training grounds, a shelter. Githyanki protocol is clear. When infected with a gay tadpole, we must report to Augustil for purification. Tisztítás. Menjünk együtt. Dismiss your weakest warrior. Vajon melyik lenne az? But heed my words. The horned ones mentioned a camp. One there, this Zoru, has seen Githyanki. A creche must be near. I must interrogate this Zoru. Our very lives depend on it. I will be at your camp. Do not keep me waiting. Oké. Akkor erre menjünk fel északra. Meglátjuk, hogy mi lesz. Itt nincs semmi lootolni való. Itt sincs. I hear shouting up ahead. We should check it out, but be careful. Mit? Mi ez a hang? Valahonnan jön hang. Menjünk. Gondolom nem látok rá, azért nem látom. Aha, ott vannak. Ó. Oké. Open the bloody gate! Nobody gets in! Zevlor's orders! That pack of goblins will be on us any second! What's going on? Goblins are on our tail! Open the gate, Zevlor, now! You let goblins here? Where is the druid? Please! There's no time! Oh! By the nine hells! Open the gates! Oha!
Kaki van a palacsintában, úgy látom. Oh. Ó, ez az ember kell nekem. Na, úgy látom, akkor most... Mi beszállunk a csatába, hogy látom. Azt az átmekkorát rácsapott. Menjünk ide. Menjünk ide. Oké, használjuk az íjat. 75, 55. Túl messze van. Ez az, király vagy. Egyelőre vele tudok csak lépni. Oké. Te esetleg tudsz valahova ugrani? Nem, semmi olyan helyre nem. 55, az pici, az alacsony. Oké, és innen 55, 75. Ez az. Ide jól néz ki. Ez elégett. Oké. Kör vége. Anyádat! Haj, de menő! Oké. Fel tudok ide ugrani? Fel. Na. 45. Nem áll. Oké. Az jó lenne onnan leszedni. Még mert itt 45. Nem sok, de... Ez király volt. Ez nagyon jó volt. Na menjünk, haladjunk. Itt talán fedezékbe leszünk valamennyire. És... Így. Te már nem tudsz semmit. Akkor kör vége. Kör vége. Mindjárt megy a segítség. Mindjárt megy a segítség. Hullanak a goblinok. Ez az, lőj le valakit. Király. Oké. Haladjunk. Oké. Nem tudom, hogy az szerintem nagyon messze van. 55.
60, 65. Nem ezt akarom. Elhibáztad. Ez hiba. Menjünk, amennyire tudunk. Használjuk. Alvás, bűbájvarázsital. Átok villám. ...18 méter a hatótávolság. 60, 65. Na gyerünk, Raiden! Ez az. Király! Király vagy! Na mi jövünk? Hulla hopp, ugrás ide fel. És most jön a pofonofon. Egyet! Nem áll. Ide fel tudsz ugrani? De felám. Megcsapni már nem tudod, ugye? ...55... 30... 55... Próbáljuk meg ezt a megcsapást. Oké. Ennyi. És... az a baj, ha megyek, akkor biztos, hogy meg fog tudni csapni. Nem, jó leszek itt. Nem áll. De bénák vagytok. Oké. Hát akkor használjuk az íjat. Szerintem ezt el fogjuk intézni, ez nem lesz gond. 60. Lopakodó támadás még úgyse használtam soha. Menjünk közelebb. Így. Túl messze van. Akkor kör vége. Oké, menjünk közelebb. Így hátulról adunk neki egy... Miért 60? Meg miért csak 50? Menj dörgés. Na nézzük. Jaj, ez nem jó.
Mágikus kéz. Szerintem ő nem fog sehova sem menni, úgyhogy nem kell a mozgását csökkenteni. Oké. Na, hát akkor most én következem. Szerintem túl közel vagyok hozzá. I'm coming for you. Na, erről van szó. Használd az íjat. 60. 25. Várjunk, ez... Ó, használjuk ezt. Elhibázva, nem áll! Ha! Oha! Csórikám! Hát ez hogy lehet? Oha! Ez az, na már csak egy van. Oké. Meg is tudnám csapni? Nincs elég forrásunk. Oké. Ja, őt fel tudod segíteni? A franc. Jó. %30, az nem jó. 50%. 50. Várjunk, mi lenne, hogyha felsegíteném? Így. Nincs elég előforrásom. Jó, hát akkor így jártunk. Te miért őt csaptad? Ez nem őt csapta meg? ...25, az nem jó. %100. Így ment! Így ment! De király vagyok! Nem kell, lementem volna ám. Jó, hát ez szuper. Oké. Rendben vagyok, úgy ahogy. Na menjünk. Nem. Lootolunk.
Oké. Oké, itt is van egy. Oké. Üres, üres. Vorg agyar. Vérszom elixír. Oké. Szuper. Na, mindent kilootoltunk, ugye? 5 még nem. Oké. Bemennénk, ha lehet. Na, beengedtek? Be. Akkor menjünk. Smaragd liget. Na. There are children here, you fool! We was running for our lives. You led them straight to us, and you let them take the druid too? Unbelievable! Nyugtassuk. To the dead at the gate. Shut it, Horns! I'd be lying dead next to the goblins if you'd stalled any longer. My duty is to this camp. Oh, God forbid you risk your precious tail. But I shouldn't be surprised. Foulbloods ain't known for courage. No, no. You see the tiefling's jaw clench. He's about to erupt. Béke. 15. Oha. Legyen meg. Oh, kritikus siker. You're right. There's too much at stake. Worried about your precious eyes? The both of you. Enough! Squabbling is pointless. The goblins have found us. At least we agree on that. More goblins could be on their way. Time to pack. We need to leave. Nézzünk már itt szét. Aha. De csak ide lehet feljönni. Ó, ezt ki lehet lootolni? Jaj, nem, mert siratják. Siratják a népet. Ő nem fog. Oké. Jó, még bírom súlyjal. Na, hát akkor menjünk vissza. Most nem tudom, hogy kell-e valakivel beszélni.
Jöjjünk vissza. Próbáljunk meg vele beszélni. Forgive that display. Aradin's a blowhard, but that's no cause for me to join him. Thank you for your help out there. I'm Zevlor. Well met. I should warn you, visitors are no longer welcome in this grove. Whatever your business, I'd see to it quickly. The druids are forcing everyone out. This attack will only strengthen their resolve. There have been several attacks by different monsters. The druids blame us outsiders for drawing them here. Nobody's welcome anymore. They've started a ritual to cut the grove off from the world outside. We can't stay, but we'll be slaughtered if we leave. We're no fighters. Okay. I've tried. Korga, their new first druid, won't even see me. You, though? I know it's not your business, but she owes you for saving this place. Perhaps you could persuade her. For more time to prepare, if nothing else. Goblin got you. The druid Halsin's a renowned healer, but he didn't make it back from Aradin's expedition. If it's not too serious, you could try his apprentice Nettie. She's with the other druids in the inner grove. They've withdrawn there to prepare this damn ritual of theirs. Really? Okay. We're messengers now. We'd owe you a great debt. If we're forced to leave now, we won't make it to the city. You'll find the druids at the heart of the grove. Please, make them see sense. Liget szívében. Oké. Itt van akkor. Na menjünk, akkor gondolom erre kell menni. Ha csak nem arra lefele. Az üreg. About your stupid apprenticeship. Take that back, right now. Kereskedő. Oh. Refugees, adventurers, no one in years, and suddenly we're overwhelmed. Well met. And thank you for beating back those goblins. Van pár cuccom. Most brave of you. Is there anything you need? Act fast if you do. The ritual will be complete before too long. Just some bits and bobs I no longer need. Lövedék elfogó kesztyű ritka 320. Rituális bot, ezt megtartjuk. Gerej. Ezt... Oké. Rövidíj. Oké. Goblin íj. Gerej. Ez nem ad sok mindent. Kettő hét. Oké. Koponya az mire jó? Az mennyit ér? Semmit. John, semmit. Fogó. Az egyet. 10 ér. Hatalomkesztyű.
Ó, ezt használni kell. Ó, ez már jó is. Ez mi? Tüskés pajzs? Nem. Na, ez 101. Nem lesz elég. Mink van, bőrpáncér 13-as, nekünk mink van. Boszorkánymesterköpeny. Festék, festék. Mondom, át lehet színezni a ruhát, vagy valami ilyesmi. Csapda hatástalanító készlet, nekünk van olyan? 255 darab. Húha, ez nem tudom, hogy ilyet könnyű találni. Csapda újraélesztő tekercs, abból van egy. Tolvajszerszám. Abból is van. Ezzel szimpatizálok itt. De az a baj, nem sok aranyam marad. Hogyan tudom? Na tudod mit? Eladom. Nem. Mi az, hogy nem kapok aranyat? Ebből a kereskedésből nem kapok aranyat. Ó, hogy rohadjál meg. Tábori ellátmány. Mennydörgés nyila. Nyílvessző. Oké, de hogyan tudok? Oké. Oké, megvan. Jó, ennyi. Nézzük őt, neki mennyi aranya van, neki nincs aranya. Ágytakaró, szekerce, kötél, ez nem tudom, hogy mire lesz jó. Oké. Bőrcsizma. Bőrkesztyű. Oké. Rövid íj. Gerej. Tör. Oké. Ez az övé. Tányér, tál. Na 54, azért van valami? Ez 200. Ez 80. Az nem fér bele. 52. Hát ez éppen beleférne.
Burgonya szeletek 10. Ez 80. Ezek meg drágábbak, gondolom, nem 12. Oké, 77. Legyen ilyen. Na. Oké. Na. Akkor ez is megvan. Oké. Köszi. Honnan tudok lemenni? Menjünk erre. Ha? Mi történt? Aha. Elvileg ide kéne jönni, nem? Gyertek csak ide. Értékes tárgyak gyűjtője. Let my daughter go right now. She's a thief, hell spawn, and you will wait for Korga's judgment. Now get back. Oh, let me through, Mragrasham, or I'll rip your damn throat out. Oh. Itt mindig ilyen balhé van. Szent medence. Nyugi, Maci. Come, Magrin, give him a chance. You, get back. Kick back, force my hand, and I'll show you its claws. A moment, Giona. What? Oh, I understand. You. Apparently Korga wants to see you. Go ahead. Ugye, ugye? Akkor menjünk. És hol van? Oké, ő annyira nem. Ő lenne ez? Nem. Agyar. Hol van az, aki kell nekem?
Ki kell nekem? Hol van a izé a... Elfelejtettem, hogy... Hol van, akit keresnem kell? Good friend. You were at the gates just now, no? When the goblins came? You saw them up close? A few questions, if you please. There's no overstating my interest. Glory. Now, legyünk kedvesek. how would you describe that particular batch of goblins? Size, nature, distinguishing qualities? You search your mind, successfully recalling various details of goblin Tök jó, hogy behavior. lángol a szemem. A scholar after my own heart. Spent much time among goblins? Fényezem magam egy kicsit. Experience to the second-hand accounts of lesser men, but to each their own. Now, I've a few more questions, if you don't mind. And the dragon they had marching in the rear, was it of the brass or silver variety? Witnesses noticed a red dragon marching at rear. Óha, na, itt születnek a legendák. Last question, then you'll be quite free. Did the attackers rally to the absolute when they fell upon the gates? Really? Well, this does complicate things. But then again, Na most találj ki valamit. never mind. I've interrogated one, a captive in this very camp. She reports they've abandoned their god Maglabiet in favor of someone called the Absolute. The scandal! Ah, but is superstition all? These goblins are informed by a kind of strategy anathema to their kind. I, for one, intend to get to the bottom of it. I'm just preparing to head to their camp as we speak, in fact. If you'll excuse me, I ought not to dawdle. Oké. Szuper. Ah, my grizzled friend. What can you tell me about this place? Még egyszer, kivel kell Your találkoznom? welcome can be easily withdrawn, outsider. Respect our grove, or face our claws. Or what? Nem tudom, kit kell keresni. Talán ide? Kőajtó. Akkor ide. Ó! I'm sorry. I'm sorry. Mi ez a begyó? I'm sorry. This is madness, Korga. She's just A what, Wrath? A thief? Őt kell keresnem. A threat? I will imprison the devil.
And I will cast out every stranger. A death viper. You have milked their poison before. A single drop of it could kill that child in a heartbeat. Girl? You mean parasite? She eats our food, drinks our water, then steals our most holy idol in thanks. Wrath, lock her up. She remains here until the rite is complete. And keep still, devil. Tila is restless. Come, Koga. We took back the idol. Surely... Do it. The snake's hiss of approval reveals its intentions. Should the child struggle, it is poised to strike. The death of a child. A timeless tragedy that never grows old. Tizenkettő. Na, csak meg lesz. Mentsük meg a kislányt. 14. Szuper! Siker! Very well. She may go. Break your word, and my serpent shall feed. Sif, Tila to me! Out, thief. My grace has its limits. It hurts. Thank you, Koga. Master Halsin... Halsin isn't here. Keep his name off your tongue, lest Tila pierce it. Ahogy de kedves egy hölgyike. Na. Go on. Say it. You think I'm a monster? Yes, you would say so. I know your kind. You see only villains and victims. A viper bears her fangs defending her brood. I call her mother. You call her monster. No matter. I took back the idol of Sylvanus, and the rite is resumed. We will seal the grove, free from harm, free of intruders. Ó, hát igen, ez nézőpont kérdése, kinek mi a gonosz, de a természetben ilyen nincs, hogy gonosz. Oroszlán az csak oroszlán, nem azért eszi meg a zebrát, mert utálja. And mine perish if he stays. You showed great mettle at the gate. The mettle of a skilled sword for hire. I want you to provide your services to Zevlor. Offer to guide the Outlanders out of the grove. I'm sure they'll reward you well. They're to be gone before final prayer. If they are not, the Viper must strike. You will do more than speak. This tale ends but one way. With the Outlander rot cleansed, and the grove forever shrouded. Okay. Tiring business, isn't it? All this traveling and adventuring. Why don't we take a little break? Allow ourselves a few moments of rest? Gives me a chance to talk to you about something, well, rather important. We've been on the road together for a while now, haven't we? Survived some perils, overcame some obstacles. Ever since you were kind enough to free me from that stone, I've seen you demonstrate
remarkable guile and courage. Ó, te nagyon The way nyalsz. you diffused the tension between Zevlor and Aradin. The way you got Korga to release the girl. In short, I've grown to trust you. The reason I make a point of saying this is that I've grown confident enough to tell you something I've yet to tell another living soul, except for my cat. You see, I have this condition, very different from the parasite we share, but just as deadly. No, nothing like that. Though if I fail to treat it, then the consequences would not be contained to me alone. What it comes down to is this. Every so often, I need to get my hands on a powerful magical item and absorb the weave inside. I'll spare you the finer details, but begins with a simple biological deterioration, muscle spasms, disorientation, a slight ringing in the ears, and, if left for too long, catastrophe. It's been days since I last consumed an artifact, since before we were abducted. It's only a matter of time before my craving returns. That is why I turn to you. I need you to help me find magic items to consume. It is vital. Dare I say it? Critical. Ah, igen. Please. I've better things to do with my time than hoodwink gullible adventurers out of their trinkets. I know that what I ask may seem unreasonable, but I promise I only make such a request because it is so incredibly important. Please, trust me. Your help could be the mi difference legyen? between life and death. Bölcsesség. Meg lesz. Dobok újra. Tizenhét. Újra tudtam dobni. You become one with Gale's mind, and you can feel something sinister oppressing. Használjuk a Jedi trükköt. It's inside of you, a mighty darkness radiating from your chest. You could try to push further, but your hold over Gale feels brittle. It won't be easy delving deeper without him noticing. Oha. Legyen, megvan. You see through Gale's eyes, staring down the corridors of a dread memory. A book, bound, and suddenly opened. Inside there are no pages, only a swirling mass of blackest weave that pounces. Its teeth, its claws, it's unstoppable as it digs through and becomes part of you. And gods, is it ever hungry. Keeping me in suspense, are you? Come on, tell me. Do we have an agreement or not? Thank you. I see my trust in you was not misplaced. Oha. I'm sure we won't have to look very far to find what I Lehet, hogy megbánjuk. flows with magic infused treasure.
As do our packs, as a matter of fact. We've such an item already in our possession. Primed for the moment the need arises. I hope I can count on you. Oké, te mit akarsz? I know that look. You're wondering why I was in pain before. Let's just clear the air about that now. It's just an old wound that hurts me from time to time. Nothing to be concerned about. It's nothing to do with the tadpoles, at least, in case your imagination is in danger of getting away from you. It's just something I have to live with. Quite a lot, if I'm being honest. But it always passes quickly, so I can manage. Positive. You can trust me on that. Na, nem semmi randi. We've been through quite a lot, with likely more to come. Care to narrow it down a little? Must I? Thinking about it won't help. We know what to do, so let's do it. Find a way to rid ourselves of these things. Personally, I think finding this Halcyon is our best bet. I'm not too hopeful that a Gith crash will actually prove our salvation, but worth keeping in mind. Okay. I suppose we'd go our separate ways. Not a slight on your company, of course. Már cégem is van. Perhaps. Perhaps not. If we do survive, we'll have separate lives to return to. I need to get to Baldur's Gate. There's someone waiting for me there. Someone I have to reach. As soon as possible. Csak rákérdezünk. Very personal, very private acquaintance. Jaj, nem akarok. Na, hát akkor beszélnünk kell. Hol a kijárat? Itt a kijárat? Itt a kijárat. Beszélnünk kell az emberrel. Neked mit van? Whoa! Hey! Can't say I've ever seen someone like you before. Go on. Take this ring. It's lucky. You haven't seen anything yet, mister. Go on. Take the ring and watch your fortune change. Csak meg lesz. Meg simán. Weeping, bleeding hells! Okay, maybe you don't need extra luck. But since you're already holding the thing, call it. Heads or tails? Heads it is. See? That's the kind of luck you get from one of my lucky rings.
I've got more where that came from. Real cheap too. Interested? Hey, hold on, you gotta pay for that. Fine, keep it. Call it a sample, yeah? But you gotta at least look at the other rings, okay? I gotta eat. Nézzük meg, milyen van. I mean, good. That's what I got. Mit van? Lila festék, kagylóhéj, tolvajszerszám, egy korsó sör, végtelen kívánságok gyűrűje. Hát ezek nem kellenek. Oké. Ennyi. You suddenly feel something moving against your back and turn. Na, melyik legyen? I can't do this anymore, Mattis. I'm sorry. Mattis? Not yours. It's my job too. The druids don't care about us. No one does. Na, menjünk. És hova kell mennünk? Ó, erre menjünk. Where did I put that old bucket? God, it's boring in here. No helping it. We're exposed now. The waiting's getting... We don't even know these people! That doesn't matter. Of course it does! You would choose strangers over us? That's not what I said. Can we stop shouting? No? Hells, we can't just leave. They're kin. I'll not gamble our lives, our futures, on people who are as good as dead. We must leave for Baldur's Gate at once. Can we all just take a moment, please? What's the point in blazing spells if we don't bloody use them? We should stay. These people aren't fighters. We can help. Or yell louder. That's fine too. Megvan. Oké. Thank you. It's the right thing to do and you know it. Elfogy az innivalom. We're better than this. Zerg. Fine, I'll stay too. Lest you both end up with your throats slit by goblin blade. Thank you, Roland. Na. Probléma megoldva. I'd die if I met Leroican reeking of this place. I'll never get the smell out of my clothes. I'll have to burn them. Ahova csak megyek, ott rendet rakok. Ó, szintet léptem. Na nézzük. Ó, növekedett az életerő.
Jöhet egy varázslat, egy plusz varázslat. Ó, ezek már... Óha, az a baj, hogy ez jónak tűnik, csak mi van, hogy ott vannak az embereim? Ez megint nem jó. Uha. Nagyobbá és kisebbé tehetek. Feltörés. Uha, ez jól hangzik egyébként. Ez se rossz. Hú, gyerekek! Ja, gyerekek, nem tudom melyik legyen. Ez... Ez legyen. Oké. Na, ennyi. Szuper. Na, szintet léptünk. Ő is szintet lépett. Kíváncsi vagyok arra az illúzió varázslatra, hogy milyen. Ó, 2 varázslat. Oké. Na, feltörés, az legyen. Berakjuk, hát ha.
Kettes szintűet kellene. Ez nem annyira jó. Erre kíváncsi vagyok. Aj, melyik legyen? Ez nem lehet rossz. Így. Elfogadjuk. Na. Oké. Váltsunk. Na, hol van ez a... Ez az ember, akivel beszélni kellene. Na, merre vagy? Előbb még itt voltál. Nem itt van. Hol van az ember? Itt a napló, végre. Kérjek segítséget Netti gyógyítótól. Tényleg azt elfelejtettük. Hol lehet Netti? Okta. Hol van Neti? Netti a gyógyító. Ő nem az. Hol van Netti? Oké. Itt volt benn mögötte. De várjál, vele beszéltem. She's a child. A devil child. One who tried to steal from us. Yet she failed. That's what matters.
itt se voltunk. Oké. Hol van? Oké. Oké. Jó, erre kell lennie. Itt van. Csak megtaláltuk. I see you. Just give me a moment. A moment. This medicament. There. It's up to her now. Life or death. Now, what was it you needed? You found her, but I still don't know what she can do for you. Come here. Let's have a look at you. You seem healthy enough. A bit tired around the eyes, maybe. A tadpole. A mind flayer tadpole. Így van. I'll do what I can. Come, follow me. I might be able to help. Jó, ez túl egyszerű lenne. This way. Ez túl egyszerű lenne. This one had the same problem as you. Attacked us in the woods together with some goblins. Tadpole crawled out of his head soon after. Seems so. Gave Master Halsin a right start. Hát az, amit akarsz. Why he joined the adventurers on their expedition. To find out what was happening. A pity you got me instead of him. He understands these things. Studied them. Still, we have options. All right. Let's see what we can do. It might. But first things first. Tell me about your symptoms. Have you noticed anything strange happening? It recognized you as being infected. Well now, that's something. How'd you pick up the parasite? Halsin was desperate to find where all this was happening. A mind flayer ship? But Master Halsin Na mi ez a hang? Look, you've been straight with me, so I'll be straight with you. You're dangerous. If you transform here, we're all dead. But you seem like a good soul. You deserve a chance to save yourself. This is a vial of wyvern poison. Swear to me, you'll swallow it if you feel any symptoms. The thorn? Coated in a fatal toxin. It was a last resort, in case I couldn't trust you. I don't have a cure. Only a way out. Na, I'm sorry for misleading you, but I had to be sure you weren't a threat before I told you everything. Now, do I have your word or not?
I hope it doesn't come to that, but thank you. Here. You know, I've spent my life treating folk and never once saw a mind flare infection. Then suddenly, there's dozens of you. Maybe more. Master Halsin and I were tracking them, studying them, trying to figure out what the hells was going on. Because you should all be changing. There should be a small army of mind flayers out there. But you're not. Weird powers aside, you seem perfectly normal. Mind flayers reproduce by infecting someone with their parasite. 7 gruesome days later, the victim transforms and a new mind flayer is born. The thing in your skull, though, it's different to anything in our records. It's one of their worms for sure. But this one gives you powers, telepathic connections. And it doesn't turn you into one of them. Oh. Not yet, anyhow. Could be, but there's a lot we don't know. Infected, folks like you, have been converging on an old temple of Selûne, and I've no idea why. When Master Halsin heard the adventurers were heading that way, he saw a chance to get answers, joined on the spot. Whatever he found there, he didn't make it back. Jó hely. The thing is, I've sent birds to find him, but the place is rotten with goblins. None of us can even get close. You, though, you're one of them. Technically speaking, I mean. They won't kill someone carrying their parasite. If you can find Halsin and get him out of there, we can discover what he learned. And perhaps he can save your life. Jó, ez egy ilyen öngyilkos kísérletnek tűnik. Thank you. It would mean everything to the grove. To me. I wish I could tell Kalandozzunk. but only those adventurers know what happened out there. All I can say for sure is they all went to the old temple of Selûne. And Master Halsin didn't make it back. Good luck out there. And if things start to go bad, remember the vial. Remember your oath. Step at a time, Nettie. Oké. Selûne. Várjunk ezt is. Jó, akkor menjünk. Menjünk ide. Hol jöttünk be? Oké. Itt erre. Oké. Yes, I see. And is that... Itt lesz valahol. Csak ugye nem látjuk, mert nem vagyunk ott. You nearly died. Did you hear me? What would your mother and I have done?
Na most... Ó, te jó ég! Hol van ez a Zoru? Oké. Oda kellene eljutni. My job too. The druids don't care about us. No one does. We have to look after ourselves. You ever scare me like that again, and I'll feed you to a gnoll. Mom, I'm fine. Stop it. Our little Hellion told us what happened. Thank you. Don't know what we'd do without her. Ah, okay. Likewise. Arabella? Thank you for helping me. Stop. I was fine. Your mother was a heartbeat away from Ó, fighting a bear. király. Isn't that how Mum usually is? Jó. Quiet, you pup. Milyen feladat van még? Ölen. Itt lenne valahol. What do I do for some salt? Aj, itt van. How long do you think we've got before the goblins come? We'll get to the city soon. I am not grumpy. Scowl on your face. Ah. Jé, oké. We should be getting drunk at least. No fun waiting for death sober. Ennyi. Ó, szintlépés volt. Na nézzük. Oké. Mit tudok itt variálni? Tükörkép. Nyom nélkül haladni. Átalakító varázslat. Valami gyógyító. Oké. De itt most mi? Itt csak ennyi? Nem kaptunk semmi pluszt. Na nézzük. Ó, varázstrükk. Oké. Méregpermet. Oké. Legyen ez.
Melyik legyen? Oké, legyen ez. Oha, melyik legyen? Ez csak 2 körig, ez 10 körig. Legyen ez. Legyen ez. Ó. A zsír az nekem nagyon bejött egyébként. Pajzs. Jó lenne valami gyógyítás is. Mágikus páncél. Kötfelhő, ez viszont nem rossz. Valami gyógyító kellene. Ó. Ez elterelésnek jó lehet. Na, szuper. Na, nézzük meg, hogy mi a feladat. Zoruval már beszéltem. Oké. Na menjünk ide. Menjünk be, ha be tudunk. Be tudunk. I heard what happened. Thank you for protecting the child. If the druids are this far gone, then it's not just goblins we have to fear. So we can risk violence here, or face it for certain on the road. Quite the choice, isn't it? It's good of you to offer, but there's a whole army of goblins out there. We'd need an army of our own to escort us safely to Baldur's Gate. And while I don't doubt your abilities,
you're no army. There may be a way, though. Goblins are ill-disciplined. It's unlike them to organize so cleverly. Somebody must be leading them, bringing discipline to their ranks. Take out that leadership, and they'll scatter. It's no small thing to ask, but I've seen you fight. You're equal to the task. Na? I suppose so. We don't have much, but we'll scrape together whatever we can. Of course. Everything we have. Anything we can give you, we will. We'll be ready to leave as soon as you give word. No, sir. But if there's a clear path past those goblins, they'll find it. Yes. Of course. Na. Szuper. Jó, az jó. Király. Szuper. Na menjünk. Mi van még itt? Itt nem lehet lootolni, mi? Hát az baj. Na menjünk. Itt az ajtó. Hú, lassan 2 órája megy. És... Don't make me hurt you, boy. Too late! Looking at you is painful enough. Micsoda problémák. Na, nézzük. Olyan messze van. Oké. Akkor menjünk. Erre? Erre kéne menni, nem? Erre nem tudunk elmenni. Akkor irány a kapu. Erre. Feel like we're being watched. Hogyan tudok kimenni? Engedjetek ki. Na, erre kell menni. Lehet, hogy megbánom. Mi az, hogy túlélés sikertelen? Ó. You know what I really miss about Baldur's Gate? The pig's dead, my friend. Staring at it won't bring it back. Come on. We'll never fix these brainworms if we stop and gawk at every piece of carrion you find.
20-at kell dobnom. Vagy 10. Na, félre beszélek. Csak meg lesz. 15. Hirtelen megijedtem. All seems to be fresh, only a few hours dead. Examining the corpse, you see 2 small puncture wounds in its neck. And is it dead enough for you? It's been drained of blood with wounds in its neck. It's been killed by a vampire. I didn't want to say anything because I didn't want to worry you. They are ferocious creatures. But don't worry, I'll keep watch tonight. We won't have to worry about nocturnal visitors. Now please, let's go. Baldur's Gate. Aren't you? East Elturel. Sure. In silence. Oh. Köszönöm. Oké. Köszi. Köszi. Jó lesz eladni. No sign of tentacles so far. The same. Except for a knot of worry in my stomach that's in no rush to go. Ennyi? Nincs más? Lant, még hozzá törött. Oha. Dead goblins. Dead travelers. Were they heading to the Druid's Grove? Hullarablók. Ó, itt a izé hatásanító. Mindegy. Jön itt ez a ó, oké. Ennyi? Oké. Na, vedd fel. Goblins ahead. Looks like they're laying an ambush. Shift C. Hova rejtsem el a csapatot? Do you have someone waiting for you in Baldur's Gate, Astarion? A sweetheart, perhaps? Not one in particular. The city is a veritable feast of sweethearts. Oké, elrejtettem és most. You must be eager to get back then. Slimmer pickings out in this wilderness. Erre nem tudunk menni. Jó, srácok, nem fogjuk folytatni. Menjünk vissza. És innen folytatjuk. Menj a táborba, hosszú pihenés, rövid pihenő. Oké. Na, és akkor innen fogjuk folytatni. Nem kell már izélni. És lehet, hogy lecseréljük az emberkéket. Majd meglátjuk.
hogy ki milyen, és folytatjuk a kalandot, kimentjük a goblinok közül azt a dokit, meglátjuk, hogy tud-e segíteni. Egyelőre ennyi lett volna, ha tetszett, kérlek iratkozz fel, nyomlál egy lájkot vagy diszlájkot, várom a kommenteket, és Leiurus voltam, legyetek jó, sziasztok!